Hello, hello, sziasztok, én Dodo11 vagyok, és itt vannak velem. Értem. De, MVMovie CK, és még van két társ velünk. Én Eden vagyok. Nem fontos. Nem pontos a nevük, mindegy. Én meg Zola. Igen. A gógot nem mondtam most, na mindegy. Hagyjál még. Na, Lényeg mindegy. az, hogy már vettünk fel elég sokat, csak kiderült, hogy nem kellett volna benne nonozni kicsit. Úgyhogy... Hát, igen. Ö, Amúgy de- mind a két csatornán meg fog jelenni Igen. ez a videó. igen, az én csatornámon is, csak én nem fogom felvenni, hanem majd a lelátási listáinkban ott lesz a videó. Ja. Csá. Ennyi. Na, akkor hát ez először első részben a szervert, amit a nyomorék, hogy mit csinál, nem tudom. Ezt te így írjad, majd nem tudok ugrani. Ja, az DC-ba. Most mondtuk, hogy RP-s lesz. Te, gerisztálós. Na, de mindenki normálisan beszélne minden. Elnézést. Na, akkor Bérférkés. menjünk már arrébb, menjünk és mutassuk be, mivel kezdi egy újonc a játékot, ugye. Most kaptam egy PM-et tőle, mivel adni vagyok, hogy John, hogy kell elindulni autóval? Hát, aztán megnyomjátok az altot, és az egérrel ott húzzatok le, vagy fel a kéziféket, és utána már látjátok, már megy is az autó. Ennyire egyszerű az autórendszer, szerintem. Bizony. Hábetűvel pedig be lehet zárni. Igen. Ével Ja. indítod be a motort, ugye? Jobb meg bal egérgombbal Indexelünk. Mi sosem árt. Hát igen, mert megfognak a rendőrök, azt Igen. Na, baj lesz. akkor először is, amikor elkezdődtek a játékot, Vagy a repülőtéren, vagy a busz megállóba. Ti választatok. Nem ajánlom. A busz megálló az jobb. igen, ez közel van a városházához, amin munkát tudtok felvenni. Ami mindjárt bemutatok, csak én nyomongomboson vagyok, és közben indexálni minden szart, nem lesz csinálni, úgyhogy beszéltem már légy helyettem. Oké. Jó. Ugye most piros lámpát kaptunk, azért várnunk kell. Ugye ez kereszt, nem benne van, mindent be kell tartani. Hát igen. Igen, én admin szolgálatban vagyok, mert nekem most azt kell csinálni, hogy nem lennék benne. Itt meg kell figyelni a táblákat, hogy mit ír ki, és azt be kell tartani. Itt van például a déli benzinkult. Igen, a balra. déli benzinkult, itt lehet cuccokat venni, ilyesmit, tankolni. Balra bent van Modolven tárház. Még majd lehet eladók vesznek. Reméljük. Mert nekem már kellene egy kulipintyó. Ugye hacket nem lehet használni, bár sehol. Ugye itt a városháza, Igen. Jobbra balra, pedig a meg is- rendőrség. Meg is Igen. állunk, és meg is a nézzük. rendőrség jobbra. De jó konyhi. RP-sen nem így össze-vissza szaladgálni. Ja, hanem így. Vagy így. W plusz alt, vagy így, simán. Vagy csak sima futás. Ja. Szóval mindent RP-sen. Ugye F betűvel kell beírni egy interjúrből, de hát azt szerintem minden RPG-s MTA-s videós játékos tudja azt. Itt ezt a kis csaj, M betűt megnyomjátok. Jobb klik a csajra. Megszólít, és itt és vannak ott a munkák. a munkák. Ja. Két kattal, na, dupla kattal tudod elfogadni a munkát. Per felmond, vagy per quit job? Nem tudom, Per mindeket. end jobb. End? End job. Oké, Na mindegy, a csomagszálló meg a buszot keresed el jobban. igen. Szerintünk. De ti döntitek el. Mit szeretnétek dolgozni? Igen. Amúgy per, bocsánat, per FP-vel Most lehet kocsiba? belső nézetet váltani. És per parkkal lehet leparkolni az autót. Ha vettetek egy autót. Igen, ha autót, vettetek. De hogy kell autó, az kell. Ahhoz Jogsis, kell amit majd jogosítvány. itt lehet, de most itt átállunk, nonosan. Hát igen. Hát itt van ám a bejárat amúgy.
Szarom. Nem baj. Mi megmutatjuk a hátsó körest. Teszem meg az autó. Ott vannak a tesztautók, amivel majd meg kell tennetek. Van egy írásbeli, meg mint a való életben írásbeli, meg közúti vizsga. Kressz, igen, azt Kressznek hívják. Jó van, na! Aztán járművezetési vizsga. Megmutatod? Meg. Ja, de nem is tudod, mert nekem van, Joskid nincs. De van. Van? Van. Szállj be újra. Addig én iszok egyet, azt mondja mindent. Itt van a rendőrbácsi. Rákattintasz, megszólít. Itt van a járműengedély. Befizetés. Az 10 kérdés lesz. 75%-ot kell teljesíteni. Minimum. Igen, minimum 75%-ot kell teljesíteni. Olyan kérdések vannak, mint a való életbe. Ugye ott hátul lehet, ahol eljöttünk, ott hátul kell majd... Na, hoppá. Ott hátul kell majd elmenni, ha az írásbelivel végeztél. És ott ilyen Akkor a Kressz. Akkor a pontokban. járművezetési vizsga. Igen! A rutin. A rutin! Most megyünk, ugye itt az ékezde, itt a fánkos izébizé. Ott volt a kórház, ott a GPS-en, de majd oda később visszatérünk. Itt a szerelőtelep. Ja, egyedül mappolású. Igen. Ellis mechanik. Vagy mi halál. Kórházat is megmutatjuk, de ez nem nagy dolog. Ugye most sárgát kaptunk, nem baj, azon való életben még is át át szoktak lehet menni. Itt a gazdag kocsi vásárló. Mutasd meg, hogy itt végül is miért a gazdag. Hol az i betű? Látjátok, ez itt egy Audi. Nagyon szép. Itt az i betű. Ugye ez még nem jó. Ez se jó. De nézzétek az árakat. Azért az odavág. Ez egy nagyon jó merci. Jó van, csak úgy mondtuk, hogy miért az a gazdag. Majd mindjárt megmutatjuk az olcsót is. Itt Tehát az ezzel majd egy. beugrunk a bankba. Turismo az a Lambo, hát az jó, hogy. Infernus, az a Bugatti. Urinus, az nem tudom mi. Bullet, ugye, az van nekünk. Itt a kedves ember. Kedves barátunk azzal száguldozik. Ő nem, én a izével. Igen, Nem is de a szoktam másik vele barát az száguldozni. izéről beszélek. A Én izé. sose száguldozok vele. Amúgy nem, kölcsön kapta. Kedves paplászlói. Igen, köszönjük az autót, ha megnézed a videót. Igen, köszönjük. Semmi baja nem lett. Már párszor megjavítattam. Igen. Még nem lett semmivel, még nem lett. Na, Zola De ne megszólalt. beszélj már azzal kis cuki hangoddal. Jó Ja, van, go Zoli. ja. Na itt van jobb. Itt az északi. benzinkút. Benyakút. Északi Adjatok Csst. benzinkút. Igen, benzinkút, aki nem érti a rövidítést. Én nem értem. Te maradjál. Maradjál. Zolika. Go. Itt majd lesz itt lesz majd fegyverbolt is. Bank. Igen, itt a bank. Légy szíves, állj félre. Köszöntem. Ez is egyedi mappolású. Ja. Na, Ugye ide bementek mész, F-fel, Zoli. szokás szerint. És itt van. Itt van. Ha be akarsz rakni, akkor ott van berak. Ha ki akarsz szedni, akkor kifizetés. Igen, itt vannak a utalások. Na mindegy. Jó, igen, mi frakcióban vagyunk. Igen. Ja, ezeket elmondom. Oké. Vannak legális és illegális frakciókat. Az illegálisban jó, hogy beszállsz hát. De most már szálljál hátulra. Nem. Ja igen, per C-veh el C-ve. tudj... Igen, ezt mondtam. Tudjátok a ilyen kocsi ablakot. Ablakot, Istenem. Ajtót. Igen, kocsi ajtókat, a motorháztetőt, a csomagtartót fölnyitni, meg lecsukni.
Na, de közben akkor mondd már, hogy illegális meg legális frakció. Én nem tudom majd. Te oktatsz Vannak minket. illegális és legális frakcióink. Közben itt a Lidl. Legális, Bocsánat. legálisok például rendőrség, a kór, vagy a mentősök, akkor szerelőtársaság. Mi van még? Mentő, rendőrség, Országos mentőszolgálat. katonaság. Kis Már lakbocsánat. nincsen. Ja, már nincs. Katonaság már nincsen, azt kivették. Jó van. Meg a navosok. Itt van a mi a fene? Igen. A olcsó. Meg is mutatom Autókereskedés. miért. Itt azért nincsenek olyan spécizett kocsik, mint a drágában. Vagy És az vajon? illegális? Jó, azt közben mondhatjátok. Illegális frakciók. Hát több maffia vagy banda is van. Szóval a miénk, a Westside Clips, amiben valaki megkérdezné, megnyomjátok az F3-at, majd azt itt mutasd meg. Oké. 13-on vagyunk. 13-an vagyunk, ja. Csak nincs Abban nem. felvétel. És most nincs felvút, de mert voltunk 18-nél, csak rúgtam ki párat. Én vagyok a líder. És nincs felvétel, bárki azt megkérdezni. Most egy ideig nem lesz, mert túl sokan vagyunk, és más frakciókból meg azt mondták, hogy nem mennek, mert mindenki ide jön. Ugye, amit mondott a kedves líderünk, F3-mal tudjuk megnézni a embereket. Négyen vagyunk fönt a 13-ból. Jó, hát de még közben. Olyan fura, hogy ennek a kocsinak, a Range Rovernek egyfolytában becsukom az ajtóját, annak meg nem. A hátsó. Ja, igen, és voltál? Kis lag volt. sebbe akárhányszor beszálltál folyamatosan. Hát nem Nekem sikerült kellett becsukni. utólag becsukni. Hát igen. Na mit mutassunk még be? A busz és Igen, busz taxi pályaudvar. Ja, balra. Jobbra. Így. Balra is lehetett volna menni. Nem baj, az hosszabb. Nem tudom. A izét nem mutattuk. Mentőt. Itt a hotel motel. Igen. Ugye a dél... Csomagszállít. Csomagszállít. Ne, azt mindenki tudja, az mindig ott van. Nem, Itt a... nem mindegy. Na akkor megmutatjuk ezt is. Megmutatjuk. Ott a déli Benyók út. Piros volt, nem baj. Most Nem egyszer láttam. átmegyünk, nem baj. Most már zöld van. és most merre mentünk, azt nem tudom. Most nem is erre akartunk Nem menni, jobb hanem együtt. de erre is jó. Erre? Jó. Ugye itt a... Ha Itt busszal ennél jössz, akkor ott Nagy épületnél spannolsz. fogunk spannolni, hogyha persze busszal kezdünk. Igen. Ugye Volt itt egy a kis taxi buszpályaudvar. Szép kis graffitik vannak. Még a kórház megmutatjuk. Grove Street. Most elnézést. Mutassuk most meg a mentőket. Meg amúgy a skateparkot. Ja. De azért ott nem úgy, mint az előbb. Ez a kórház. Ugye vannak buli helyek, Kifarolt. itt a fegyverbolt, majd megláthatjátok. Ja. Ott, az ott, ugye minden MTA-ba vagy na, minden GTA-ba ott van. Itt a mentő állomás, ugye 3 autó, egyik lángol. Na, az gyönyörű Gratulálok. Ez volt. most nektek is neki nem? Aha. Most is. Jó. Hát ez egy pici non-RP-s vezetés. Ez mit csinál? A laggol a Laggol, mint az állat. Ja. Mint a puskagolyó úgy laggol. Szóval megszólalt. Ja, Inkább ide félreállok. hát.
Valahol szól a muzsika. Rakd be bőribe, hogy lakol, össze-vissza. Most akkor... Ez skateboard. Ja. Közben beraktam zsélbe. Ugye itt a Nem. fegyverbolt, azt is megmutatnám. Nálam tovább laggoltatok. Nem tört össze a kocsi vagy? Nem tört össze. Na bocs, csak nekem közben hízzák. Állj meg itt, Léci. Megmutatom a fegyverboltot. Bárha nincs zárva. Ez sosem Nem. zárva. De zárva volt. szokott lenni. Na, most már nem öreg koma van, hanem csaj. Ugye itt vannak a fegyverek. Ja igen, fegyverengedély szükséges. Anélkül nem lehet fegyvert venni. A fegyverengedélyt azt rendőröktől tudunk szerezni. De nagyon drága. De jó, nem Meg baj. kell jegyezni. Igen, De jó, nagyon drága. Jó, hogyha van. Végül is jó, hogyha van. Hát, Mert akkor nem büntetnek meg, hogyha magadnál tartasz fegyvert. igen. Jó, de bandásoknak nem is kell. Na ja. Bandások élelem se hordanak ügyét. Ja. Hát de most nem is bandásokra céloztam, hanem... Itt a gördeszkapálya. Igen, skatepark, igen. Igen. Jól akartad. Nem! mondani. Mész bele. Itt azért szoktak bulik lenni. Már volt párszor. jó Hát buli. igen. Meg vannak versenyek, mint ahogy ma Jó. is lesz. Azok is így szoktak lenni, itt körversenyek szoktak lenni párszor. Még itt Igen. nyertem egyszer egy Maseratit, mielőtt egyszer leállt Ide a inkább szerver. drága kocsis emberek jönnek ide. Hát azért nem annyira. Hát nem, mert megmondom őszintén. Tramantosok én inkább. egyszer- Meg Én egyszer ladások. egy Merittel, vagyis hát ilyen BMW 750-essel jöttem, és avval nyertem. Ilyen Ford Mustangosok meg ilyenek ellen. Az És nem. akkor nyertem egy Maseratit. Csak? Mi lett És- vele? Az már egyszer, és ugye leállt a szerver, és akkor más lett helyette, vagyis hát megváltoztatták az automodot, és nem az lett bent már, Ja igen. de azért nem lett jó. Vagy Itt nem is lett egy már meg. Szórakozó Itt meg klub. egy szórakozó hely, igen. De most meg bezártam. Koronita bár. Teljesen. Itt cetcelekhetünk a nénik társaságában. Most valamiről még beszéltünk, meg resteltem mindenek itt. Oké. Jó. Hát Ugye itt lehet embert italt, viszik a kaját lányra, venni. Italt, és akármit vehetünk. Itt meg vannak, ugye, ilyen... Igen. Ugye alkoholos italt is lehet. Nem értem amúgy, hogy nem videózunk, nem lagolok, meg megy 5 órán keresztül a játék lag nélkül. De amíg elkezdünk videózni, akkor egyből lagolok, meg resselgetek ide-oda vissza. Na mindegy, ugye az első részben csak ennyit szeretnénk volna, ugye? Hogy végül is megmutatni nektek a szervet, hogy mi hol van, hogy kell csinálni. Hát igen. Aztán majd a következő részekben, mert ebből a szerver életet akarom majd Igen. csinálni. Szerver életet akarom majd csinálni, majd lesz szerver élet videóban RPD-sek, stb. Úgyhogy szerintem le is álltatod amúgy. Oké, na, Elköszönöm. sziasztok! Sziasztok. Sziasztok, köszönjük a Hello, figyelmet. hello. Hello! Megint elcseszi a végét. Hát, Ja igen, Na. na, sziasztok. ciao! Sziasztok.